Szeretettel köszöntök mindenkit, ez a Nagy Diák Tesztesz televíziós nagy döntője. Az elmúlt években a Nagy Diák Tesztek sorozatában a legkülönbözőbb tematikák alapján versenyeztek már a diákok, de hogyha ki kellene választani egy olyan tematikát, amely a Nagy Diák Tesztek égboltjának legfényesebben ragyogó csillaga, az biztos, hogy a Kresztesz lenne, hiszen nem kevesebb, mint 9 alkalommal versenyeztek már évről évre a diákok, több ezren. Úgyhogy a mai műsornak, amelynek két fontos része van, két nagyon komoly ajándékot nyerhetnek majd tőlünk. Az első csapatunk, amely 5 játékosból áll majd, egy jogosítvány megszerzésének a lehetőségéért hajt. A tanfolyam természetesen, ami maga a díj, aztán pedig jönnek a talán egyel idősebbek, akiknek, ha minden jól megy, van már jogosítványa, ők pedig egy elektromos robogóért szállnak majd harcba. Ez lesz az ő nyereményük. Reméljük, hogy mindenki nagyon jól szórakozik, és velünk együtt játszotok itt a helyszínen, és önök is otthon a tévéképernyők előtt. És akkor kezdésként lássuk, hogy hogyan jutottak el a diákok erre a színpadra. A Nagy Diák Kreszteszttel 2016-os indulása óta több mint 1 millió fiatal került kapcsolatba. A 9 alkalommal meghirdetett országos játékban eddig több mint 159 000 14 és 24 év közötti fiatal töltötte ki sikeresen a tesztet. Idén minden eddiginél többen, 23 216-an játszottak eredményesen. A játékosok 19%-a a fővárosból, 26%-a a megyeszékhelyekről, 55%-a pedig kisebb városokból és kis településekről érkezett. Az olyan legapróbb településekről is bekapcsolódtak a játékba, mint Csót, Ácsteszér, Mencshely, Lórév, Pirtó, Zabar, Köröm vagy Papos. A mindössze 299 lakosú Rinya-Újlakról 2 kitöltés is érkezett. A teszt kitöltésben a leglelkesebbek a 18 évesek 19% és a 17 évesek 17% voltak. A maximális 30 pontot 429-en, 29 pontot 404-en, 28 pontot pedig 567-en értek el az első forduló online tesztjében. A legtöbb helyes válasz arra a kérdésre érkezett, hogy fogyaszthat-e szeszes italt a balesetben részes járművezető a rendőri intézkedésig. A játékosoknak legnagyobb nehézséget az a kérdés okozta, hogy a kapu kijáró előtt meg lehet-e állni. Lássuk most, milyen témában lesznek a legjobbak. Nagyon szeretem ezeket a bevezetőket, mert alig, hanem az észak-keletre lévő Papos és a dél-nyugatra található Rinya-Újlak között, hát legalább 6 órát kell vezetni. Tehát ott, aki ezt az utat valaha megteszi, annyi közlekedési szabályt kell, hogy betartson, ami 3 ilyen vetélkedő megnyerésére is elég lehet. Na de lássuk, hogy kik jutottak be az első játék döntőjébe. Bemutatunk 5 versenyzőt. Csutorka Vadnai Balázs, a játék legfiatalabb versenyzője, mindössze 15 éves. Budapesten gimnazista és egy váltó segédmotoros kerékpárral közlekedik. Csuka Dániel, 16 éves, a kőszegi Jurisics Miklós Gimnázium 10-es diákja. Van már kismotoros jogosítványa, és a cross motorozást is kipróbálta már. Fenó Tibor Zsámbékról érkezett, 16 éves, egy gépészeti technikumba jár. Nagyon szeret autót és motort szerelni, édesapjával egy Simpson motort építenek. Turcsik Szabolcs, a budapesti Piarista Gimnázium diákja, 18 éves, a Kressz vizsgán már túl van, a forgalmi vizsgára készül, nagyon várja már, hogy a volán mögé ülhessen. Ulbrich Hugo Helmut, 16 éves, Kiskunhalason él, de Szegeden jár középiskolába. Érdekli a vasút, leginkább műszaki, valamint forgalomszervezési szempontból. Megismertük tehát az 5 versenyzőt, úgyhogy fussunk neki az első játéknak. Bevezetésképpen egy olyan játékkal fogunk kezdeni, ahol a tableten előttetek majd minden kérdésre 4 lehetséges válasz jelenik meg. Ebből kell a jót kiválasztani minél gyorsabban. Aki a leggyorsabban mondja a jót, az 200 pontot kap, aki egy kicsit lassabban, attól már vesszük el a pontokat, méghozzá 40-esével, és akkor nézzük meg, hogy mi az első képünk, amely kapcsán nektek nyilatkozni kellene. Az ábrán látható útkereszteződésben melyik a helyes áthaladási sorrend? ABC, ACB, BAC vagy CBA? Remélem, hogy mindenki
átrágta magát az összes lehetséges verzión, és hát egy valaki nem válaszolt. Elment egy picit az idő, Tibi. Igen. Semmi baj, lesz még időd javítani, de jó tanulság. Ugyanolyan gyorsan kell reagálni, sőt, lehet egy kicsit gyorsabban néha, mint ahogy a közlekedésben fölméred a helyzeteket. Ki volt rendben? Hugo mondjuk. El tudod magyarázni nekünk, hogy miért ABC lett a sorrend? Hát ugye a magasabb rendű útról érkezett az A jelű autó, ugye alapból neki van elsőbsége, és a alárendelt útról pedig ugye egyenesen haladt a narancssárga, és mivel a kanyarodó motoros keresztezte az útját, ezért neki elsőbséget kellett adni a narancssárga B jelű autónak. Hát ilyen problémád a vasúti közlekedésben nem lesz. Remélem. Jó, viszont ez nagyszerű válasz volt, a többieknek gratulálunk, akik helyesen válaszoltak. Itt a következő, figyeljetek! Nem nagyon változik a kérdés, az ábrán látható útkereszteződésben melyik a helyes áthaladási sorrend? A verziók ABC, BAC, CAB vagy CBA. Nézzük, hogy milyen arányban jöttek jó és rossz válaszok. Megint négyen tudták, és egy valaki rontott el. Balázs, neked ment? Nekem ment, igen. Ment. És el tudod mondani, hogy mi a megoldás? Igen, ugye itt kanyarodó főútvonalat láthatunk. Az A jelű jármű tovább halad a kanyarodó főútvonalon, viszont a két alárendelt úton érkező között a jobbkész szabály dönt, tehát először az A, utána a B és utána a C. A helyes válasz tehát ugyanúgy, mint az előbb, az A, a B és a C, ez volt a jó sorrend. Itt van még egy. Mekkora követési távolságot kell általában tartani, szól a kérdés. 100 métert, vagy akkorát, hogy az előttünk haladó vészfékezése esetén is meg tudjunk állni, vagy akkorát, hogy a minket előző járműbe tudjon sorolni, vagy pedig a járművünk hosszának 3-szorosát. Nézzük, hogy milyen válaszok jöttek. Mindenki tudta, gratulálok szeretettel, ha esetleg meg tudnánk egy picit tolni a brigádot, egy tapsal, annak biztos, hogy örülnének. Szabolcs, ez reflex mozdulat volt? Kellett gondolkodni? Nem, tehát természetesen megtanultam, írtam, nyomtam, kész. Ennyi. Hát a recept a napnál is világosabb. Ez tehát azt jelenti, hogy itt mindenki tudott pontot zsebre tenni, az első játék pedig ezzel befejeződött, és megmutatnánk nektek, hogy kinek hogy sikerült. Egyrészt önmagában, ami fontos, másrészt a többiekhez viszonyítva. Nézzünk gyorsan egy állást az első játékot követően. Dani 200 pontot szerzett, Hugónak van 320, Szabolcsnak 360, nagyon szoros, Tibor holt verseny, második 360, Balázs pedig nagyszerű magyarázatával és további 2 jó válaszával vezet 480 pont, amit legfiatalabb Balázs. Nagyon szép, gratulálok hozzá. Köszönöm. De a többiek is bőven lőtávolon belül, hiszen 280 pont e pillanatban a különbség az első és az 5. között. Most pedig egy nagyon fontos pillanat következik, mert hogy a villámkérdések során lehet rabolni, vagyis a többiek kárára is pontokat szerezni. A villámkérdéseknél először Balázsnak, és aztán a többieknek lesz egy nyugodt 15 másodperc. Többet nem ígérhetek. Tehát Balázs majd a saját kérdésére bízunk benne, hogy tud válaszolni. Ha nem, akkor jönnek a többiek. A rablás gombot akkor kell megnyomni a tableten, hogyha azt gondoljátok, hogy nagyjából biztosan tudjátok, hogy mi a helyes válasz. A leggyorsabb rabló elviheti Balázs pontjait, ha nem tudja, de ha rosszul raboltok, azért le is vonunk majd 100 pontot, úgyhogy ész nélkül nem érdemes rabolni. Ennyi a gyors instrukció, ez egy nagyon fontos kör, lehet szerezni akár 1000 pontot. Balázs, készen állsz? Igen. Így is te vezeted a versenyt, lássuk, mi marad az előnyödből a második játékra. Milyen autóbuszokra vonatkozik a kötelező haladási irányjelzőtábla alatt elhelyezett kiegészítő tábla? A menetrend szerint közlekedőkre. Balázs, tökéletes a válasz, a menetrend szerint közlekedőkre. Így van, gratulálok, innentől rabló vagy. Dani, jön a te kérdésed, figyelj, légy szíves, itt van. A járda szegélyére folytonos sárga vonalat festettek fel, mire figyelmeztet ez az útburkolati jel? Kerékpársáv lenne, hogyha szaggatott lenne, viszont ezért nem kerékpársáv, hanem a gyalogosokra, a gyalogosokra figyelmeztet, vigyázzunk rájuk, ugyebár. Szépen körbejártad egy barokkos körmondattal azt a 3 lehetséges, vagy 2,5 lehetséges választ, amit adtál, de valójában nem erről van szó. Egyetlen rabló jelentkezett, méghozzá Balázs, akinek volt bátorság, hogy akár a levonást is kockáztassa, szóval mire figyelmeztet a jel? Ez a megállási és várakozási tilalom. Balázs, nem lehet belét kötni, gratulálok, ez egy sikeres rablás volt a megállási tilalomra.
Tibor, nyomás utána, mint a régi Bud Spencer Terence Hill film címe is mondja, jön a te kérdésed, a többiek pedig próbálhatnak rabolni. Figyelj jól! Az alábbiak közül melyik útburkolati jelre szabad ráhajtani? Ez a kérdés, és itt lehet mögöttem látni a lehetséges verziókat. Melyikre szabad ráhajtani? 2-esre. A 2-esre mondod, és a helyes válasz csak is a 2-es jelűre, nagyszerű. Zsebben a saját 200-ad, és van még 400 az asztalon. Szabolcs, te jössz. Gyere, nézd, olvasd, figyelj, válaszolj. Mit jelent ez a tábla? Ez a tábla azt jelenti, hogy csak egyenes irányba szabad tovább haladni az tábla, abban a sávban, amerre a tábla vonatkozik. Ez életed legbonyolultabb magyarázata volt. Kötelező haladási irány. Tehát az van, hogy nyomokban tartalmazta a Kressz-ben megfogalmazott szöveget, de mivel látjuk, hogy tudod, elfogadtuk. Jó? Picit pontosabban, de gratulálok hozzá, Szabolcs. Odaadtuk a 200 pontot. És Hugo, te vagy akkor a villámkérdések során az utolsó, az 5. Nézd csak! Lakott területen ezt a közúti jelzőtáblát látod, legfeljebb mekkora sebességgel szabad közlekedni pótkocsit vontató személygépkocsival. Mögöttem ez a... 50-nel. 50-nel mondja Hugo. Legfeljebb 50 km/h sebességgel megszületett a jó válasz. Nézzük meg, hogy állunk a második játékot követően, akkor, amikor még 3 van hátra ebből a vetélkedőből. 200 ponttal Dani az 5. Hugo 520-szal a 4. helyen van. Szabolcs 560, hú de szoros, még szorosabb Tibor 560, és az élen Balázs 880 pontos remek teljesítménye. Balázs, egyelőre te viszed a prímet, és te vagy a legközelebb ehhez a bizonyos jogosítványhoz, amit kínálunk, de a többiek is ott trappolnak a nyomodban. Így folytatjuk tovább a következő játékkal, ahol már meg is mozdulnak az animációink. A harmadik játékunk neve Hogyan tovább. Ez annyival biztos, hogy nehezebb, mint az eddigiek, hogy egy igen komplex helyzetet láttok majd egy animáció segítségével, ahol talán nem is tudjátok, hogy mire kell figyelni, táblák, gyalogosok, színes, szagos, ott jönnek, itt mennek, össze kell rakni egy pillanatkép alapján, hogy mikor megáll a kép, akkor mi a teendő. Csak egy valaki válaszolhat, aki majd a leggyorsabban nyomja meg a gombot, mikor véget ér az animáció. Tehát ad abszurdum lehet, hogy mind az 5 kérdésre egy valaki fog válaszolni. Jó? Úgyhogy vegyétek el egymás elől a válaszadás lehetőséget. Itt az első animáció, nézzük. És itt látjátok majd, ahogyan halad az autó, és az a kérdés, hogy mit kell tenni ebben a helyzetben. Miért kell csökkenteni a sebességedet a film végén ábrázolt helyzetben? Most lehet nyomni a gombot! És megjöttek már a válaszok. Dani, aki szemmel láthatóan próbál egy picit előrébb keveredni, az, aki válaszolhat. Halljuk, hogy mi lenne a helyes válasz. A jobb oldalon parkoló autó mögött egy gyermek fut, feltehetően ki fog futni majd az úttestre, ezért meg kell állni. Én tökéletes. Az úttestre lépő gyermeket kellett ugye észrevenned, nézzük is meg az animáció befejezését. Dani kiszúrta a szeme sarkából a kisrácot, és így aztán helyesen döntött, mert belegondolni sem szeretnék, hogy mi történt volna, ha nem veszi észre. Szép megfejtés volt, és akkor megyünk tovább, jön a következő animáció, melynek a végén megint a leggyorsabb gombnyomónk válaszolhat majd. Mi a helyes döntés a film végén ábrázolt helyzetben? Hopp! Jöhet a gombnyomás! Na vajon ki volt a leggyorsabb? Mi a helyes döntés a film végén ábrázolt helyzetben? Balázs pedig a leggyorsabb reakcióidővel válaszolhat. Minél nagyobb intenzitással fékezni kell. Tehát fékezni kell. Fékezni kell. Ez egy tökéletes válasz volt, Balázs. Mert hogy mit láttál egyébként, vagy hogyan vetted le ezt a helyzetet? Egy kerékpáros kikerülte a kerékpársávon várakozó parkoló autóst,
és ezzel besorolt az én forgalmi sávomba. Nem lehet belekötni egyetlen szavadba sem. Nagyon szép megfejtés volt, gratulálok hozzá. Folytassuk tovább, hiszen van még egy szituáció, ahol az összes részletre arra kérünk benneteket, hogy figyeljetek. Már érkezik is. Négy szereplő, tábla. Jól figyeljétek meg a beosztásokat, hogy melyik autó melyik jelet kapta, mert a kérdés, hogy melyik jármű haladhat át harmadikként. És Dani nyomta elsőként. A C. A C, mondja Dani. Mutatjuk, hogy mi a kereszteződésen történő áthaladás sorrendje. Megy a főútvonalon az általunk vezetett jármű, lekanyarodik a főútvonalról az A jelű jármű, és aztán harmadikként a B jelű jármű folytatja útját, végül pedig a busz indul el, úgyhogy a B lett volna ezúttal a helyes válasz. Erre az egyébként nagyon bonyolult kérdésre, Dani, ez bevállalós volt, de tudom, hogy jönni kell a pontok miatt. Ez most mellé ment, de van még lehetőség javítani. Nézzünk gyorsan egy állást. Dani 200 ponttal ugye most nem tudott előrébb jönni, Hugo közel Szabolcshoz, Tibor és Szabolcs még mindig holtversenyben, Balázs pedig egyre nagyobb léptekkel távolodik a többiektől, úgyhogy egyelőre ő az az ember, akit el kell csípni. Megyünk tovább, a következő feladatban pedig majd tippelni kell a fiúknak. A tippelés mindig egy számra vonatkozik, tehát a tableten keresztül majd egy számot kellene nekünk beküldeni. Aki a legközelebb lesz a helyes válaszhoz, az kap 300 pontot, és így megyünk szépen lefelé. De csak hogy ne én kérdezzek minden egyes játék alkalmával, így segítségül hívtunk 3 kérdezőt, akik bekapcsolódnak most a műsorba, Hauber Zsolt, Kis Norbert és Weber Gábor személyében. Ha készen vagytok, akkor Hauber Zsoltot hallgatjuk meg először. Sziasztok, Hauber Zsolt vagyok, zeneszerző, a Hauber Zsolt X-Bonanza Banzai produkció vezetője. Általában az autókban, személygépkocsikban is, így az enyémben is sipoló hang figyelmeztet arra, hogy kössük be a biztonsági övet. Az én autómban a nagyfiam, Zsolti fiam szokott erre figyelmeztetni, természetesen azután, hogy ő már bekötötte, ő az én biztonsági jelzésem. A kérdésem pedig, hogy melyik évben jelent meg a 3 pontos biztonsági öv a személygépkocsikban. Jó versenyzést, hajrá! Indul az óra, 20 másodperc. Melyik évben jelent meg először a személygépkocsikban a 3 pontos biztonsági öv? Ki mennyire van tisztában az autóipar és azon belül is a biztonság fejlődésével? Mindenki válaszolt. Itt a sebességnek csak holtverseny esetén van szerepe. Megmutatjuk a helyes választ, amely egyébként, ezt most már el tudjuk mondani, 1959, és szerintem az 1960, amely egyébként a legkisebb szám, és egyben a győztes tipp 300 pontos, ez egy nagyon szép tipp volt. Kitől jött? Balázs, jó, hogy mind a ketten 1960-at írtatok? Igen. Az nagyon szép, mert akkor innentől kezdve kettőtök között csak a gyorsaság dönt, amit a számítógép jegyez, a többiek pedig ugyanúgy megkapták a pontokat, ha leadták a tippeket, csak mindig 60-nal kevesebbet. Térjünk rá egy sokszoros Európa-bajnok kamion versenyzőre. A következő kérdést Kis Norbi teszi föl. Sziasztok! Kis Norbert vagyok, 6-szoros Európa-bajnok kamionversenyző, és nálunk a versenypályán 160 km/h-ra van korlátozva a végsebességünk. Persze nyilván ennél az 1000 lóerős versenykamionnal tudnánk sokkal gyorsabban is menni, de a pályabírók és a nézők biztonsága miatt nem szabad. És az utcán is nagyon fontosak a sebességkorlátok. A kérdésem pedig az, hogy hány km/h-val ment eddig Magyarországon a valaha mért leggyorsabb gyorshajtó. Szurkolok nektek, találjátok ki a kérdésre a választ. Tehát egy számra van szükségünk, egy tippre. Hát tipp, amennyiben nem ti kaptátok ezt a cekket, de hát nagyon bízom benne, hogy nem közületek került ki. Különös tekintettel arra, hogyha jól tudom, akkor B-s jogsia itt most még senkinek nincsen, úgyhogy ebbe jobb bele sem gondolni, de becslésetek szerint melyik volt a legnagyobb fogás, a legnagyobb gyorshajtás? Hugo, te mit tippeltél? 286. 280? Igen. Szabolcs? Én 298-at írtam. Lehet, hogy ez picit optimista lesz. Na jó, nézzük meg! Abszolút értékben 277, vagyis pontosan tudjuk, hogy Hugoé a győztes tipp, 286. Bocsánat, 480, az ki volt?
Hát domnak lefelé, simán nem. Ja, de hát Hugo, gratulálunk a 286-hoz, ez a 300 pont, ez egészen biztos, hogy a tiéd, a többiekre majd ránézünk, hogy ez hogy sikerült, de csak miután Weber Gábor is föltette a kérdését. Sziasztok, Weber Gábor vagyok, az M4 Sport Form 1-es kommentátor, autóversenyző. Számomra nem csak az autópályán és a versenypályákon, hanem a közutakon sem pálya az ittas vezetés, és ezzel kapcsolatos kérdésem is van. Az idei húsvéti közúti ellenőrzés során hány ittas vezetővel szemben intézkedett a rendőrség? Tehát most húsvéti akció, ittas járművezetőkkel szembeni intézkedés, és kellene egy tipp. Mindenki végzett már, jól látom? Szabolcs, mit nyomtál? Most már nyugodtan megmondhatod. 111-et. 111-et. Dani? 2300. Mennyit? 2300. Jaj, de jó, hogy nagyságrendi különbség is van. Na nézzük meg. A helyes válasz a 450, és így aztán, aki ezres nagyságrendben gondolkodott, az méltatlanul feltételezte a magyar lakosságról, hogy húsvét ide vagy oda, de mégis ittasan ül az volán mögé. A 250 volt a legközelebbi. Kinek is jár akkor 300 pont? Nekem. Hugo, ez a tippes játék, ez egyszer rád van szabva. Szóval, az állás. Dani, 560, de azért izmosodott az a pontszám. Szabolcs, 1040, Tibor, 1100, Hugo már második, 1240, és Balázs 1580 ponttal még mindig vezet a versenyben. Jól alakulnak a dolgok tehát Balázs számára, de azért Hugo személyében most talált egy nagyon komoly kihívót magának. Ezzel az állással fogunk rákanyarodni az újabb játékra. Jön már a negyedik. Bizonyos szempontból bonyolultabb, más szempontból egyszerűbb a most következő játék az eddigieknél. Ami miatt nehezebb az az, hogy megint animáció következik, tehát nagyon sok infót kell befogadni, amiért viszont egyszerűbb az az, hogy kaptok hozzá 4 lehetséges választ, ami azt jelenti, hogy minél gyorsabban kellene a helyes választ a tableten megjelölni. Hogyha ez megvan, akkor annyit még gyorsan elmondok, hogy 200 pontot kap az, aki a leggyorsabban mondja a jó választ, és aztán a jó válaszok időrendi sorrendben 40 pontosával mennek lefelé. Nézzük az animációt, és én mondom is hozzá a kérdést. Az első. A látottak alapján szabályos-e, hogyha visszafordulsz a film végén ábrázolt helyzetben? Nem. Igen, még akkor is, ha a forgalmat a tervezett manőverrel hosszabb ideig akadályozza. Igen, de csak akkor, hogyha a tervezett manőverrel a forgalmat nem akadályozza, vagy pedig igen, de csak akkor, hogyha a tervezett manőverrel másokat nem veszélyeztet. Ezek tehát a lehetőségek. Szabolcs, mit kellett észrevenni, hogy valaki jól válaszoljon? A táblát az út jobb oldalán. Ami mit mutatott? Hogy egyirányú útra érkeztünk. Vagyis a helyes válasz? A D, vagyis hogy nem. Köszönjük, hogy végigvittél minket ezen a kis utazáson. 2 kressz helyzet van még hátra a versenyetekből. Figyeljétek az összes részletet. A látottak alapján van-e elsőbségadási kötelezettséged a film végén ábrázolt forgalmi helyzetben látható útkereszteződésben? Vagyis itt és most van-e elsőbségadási kötelezettség, és mondjuk és mutatjuk mellé a válaszokat. Igen az A és a B jelű járművek részére, igen, de csak az A-nak, igen, de csak a B-nek, vagy nincs. Tibi nyomta utoljára, és Hugo, ami nem biztos, hogy rossz ötlet egy picit átgondolni egy olyan helyzetben, ahol de csak a győztes kap tőlünk ajándékot. Nézzük, hogy melyik lett volna a helyes válasz. Igen, de csak a B jelű jármű részére a balról érkező villamos volt, lett volna az, hát bízom benne, hogy ez nem fordul elő élesben, amelynek elsőbséget kellett adni. És akkor fiúk, bejelentem a számotokra utolsó kérdést, figyeljétek ezt a kressz helyzetet. A filmben látható kerékpáros létesítmény az egy, és a kérdés, hogy az egy micsoda? És itt vannak a lehetőségek. Egy kerékpáros nyom, egy kerékpársáv, egy kerékpár út, vagy egy nyitott kerékpársáv. És ezt elárulhatom, hogy miközben a kérdéseket állítottuk össze és ellenőriztük, a legtöbb kutatást mindig itt kellett végeznünk, hogy ez most pontosan melyik kategória. A kerékpáros nyom a jó válasz. Mivel a játék véget ért, itt az idő, hogy kiderítsük, ki nyerte a játékot, és ki szerezhet
jogosítványt. 5. lett. Csuka Dániel 800 ponttal, gratulálunk! 4. helyen végzett, Fenut Tibor 1220 ponttal. 3. lett, tehát dobogós több mint 20 000 induló közül, Turcsik Szabolcs 1360 ponttal. Mindez pedig azt jelenti, hogy tulajdonképpen a számításainknak megfelelően Hugo és Balázs végzett az első és a második helyen. Gyertek ki, legyetek szívesek! A szokásos módszerrel ilyenkor mindig átvedlünk ugye ökölvívó vagy küzdősport játékvezetővé. Derüljön ki, hogy a 9. alkalommal megrendezett nagydíjak reszteszt első felében ki az, aki megnyerte a jogosítvány ingyenes megszerzésének lehetőségét. Ő pedig nem más, mint Balázs! Gratulálunk szeretettel, mint hogy a második helyzet Hugónak is. Szép volt, fiúk! Gratulálok! Balázs, várunk majd az eredményhirdetésen. Mi pedig azonnal folytatjuk tovább a második 5-ös csapattal, immáron a robogóért. És akkor folytatjuk tovább a nagydíjak resztesz második felével. Érkezik újabb 5 versenyző, akik egy robogóért csatáznak majd a kérdéseken keresztül. Ismerjük meg őket. Szabó Zsombor Levente 18 éves Győrből érkezett és vasútforgalmi szolgálattevő technikusnak tanul, a későbbiekben mozdonyvezető szeretne lenni. Kis Péter Tiszaújvárosból érkezett 17 éves, informatikai technikumban tanul, hónapok óta gyakorolja a vezetést, de biciklizni is szeret. Dósa Gábor 17 éves miskolci diák, épületgépészeti technikumba jár, 7 éven át társas táncolt. Most tanul autót vezetni, már a forgalomban gyakorol. Tóháti Lara Liliana Balmazújvárosi, de Debrecenben tanul egy technikumban, 17 éves. Festőművész szeretne lenni, és nagyon vágyik egy robogóra. Hámos Hanna 18 éves, Kerekegyházon él, Kecskemétre jár iskolába, logisztikát, szállítmányozást és raktározást tanul, 10 éve karatézik. Megismertünk tehát 5 egészen kiváló kressz szakembert. Lássuk, hogy kié lesz a robogó. Jön az első játék. Azt kérem, hogy nézzetek át rajtam, most az egyszer egészen nyugodtan, mert itt mögöttem láttok majd nagyon fontos ábrákat. Az ábrák kapcsán pedig ugye kaptok egy kérdést, erre 4 lehetséges válaszlehetőséget. Minél gyorsabban adjátok meg a helyes választ, hogy minél több pontot kapjatok. Ez ilyen egyszerű. Ha mindenki rendben van, akkor essünk túl az elsőn. Figyeljetek! Az ábrán látható útkereszteződésben melyik a helyes áthaladási sorrend? Van A, B és C járművünk is. Gyorsan sakkozzatok. ABC, ACB, BAC, CBA. Jól megkevertük a betűket, de csak egy igazság létezik, egy szabályos áthaladási sorrend, amely, és akkor nézzük meg, hogy mi a helyes válasz, nem más, mint a B, vagyis az A, C, B. Ketten tudták. Hanna, Péter. Na Hanna, hogy ment a gondolkodás? Mivel nincsenek táblák, így észszerűen a jobbkész szabályt néztem, és megnéztem, hogy ki melyik oldalon van. Ennyi. Jön a második. Szabad-e gépjárművel várakozni 12 órakor a jelzőtáblát követő 20 méteren belül? Itt látjátok a jelzőtáblát, 12 óra szerepel a kérdésben, és látjátok a válasz lehetőségeket is. Nézzük, hogy mit kellett volna megjelölni. Igen, méghozzá a C-típusú igen, vagyis hogyha a vezető a járműnél marad és az áruszállítás esetén elhagyja a rakodó helyet, jöhet az első játék, harmadik és egyben utolsó kérdése. Legfeljebb mekkora sebességgel szabad közlekedni lakó-pihenő övezetben? 10, 20, 30, 40 ezek a válaszadási lehetőségek. Itt van az erre vonatkozó közlekedési tábla. Talán aki már beleásta magát a kresszbe, az fogja ezt tudni. Nagyon bízom egy maximális válaszadási arányban a sok zöldben, de egy valaki így is benézte, 20-szal szabad közlekedni. Ki az, akinek nem sikerült? Megzavart a gyerekek jelenléte a táblán. Nézzük, hogy mennyire
Vagytok közel egymáshoz az első 3 kérdés megválaszolása után. E pillanatban az 5. helyen Lara 80 ponttal, Zsombor 160, Hanna 280, második Gábor 320, és Péter vezet 560 ponttal. Gratulálok, Péter, ez nem egy rossz előny, ez a 240. Gratulálok hozzá, sőt, ami azt illeti, te voltál az egyedüli, aki mind a 3-at eltalálta. Szép volt, de most jönnek a villámkérdések, ahol sok forog kockán, és a többiek elrontott kérdéseiből is lehet pontot kreálni. Akié a kérdés, és Zsombor, te leszel az első, az levonás nélkül mondhat rosszat, hallgathat, de leginkább 200-ért megmondhatja, de a többiek addig is raboljanak, és ha nem jön jó válasz, vagy rossz válasz jön, akkor el lehet csaklizni a pontokat. Nézzük tehát Zsombort, a többiek pedig figyeljenek, mint rablók. Zsombor, ez a te kérdésed. Mit jelent ez az útburkolati jel, Zsombor? Kerékpáros felszállóhely. Igen, én azt gondolom, ezt elfogadjuk, hiszen megint csak jól értelmezted a szabályt. Egészen pontosan kerékpáros felállóhelynek hívják, ami majdnem felszálló, tehát egy elírásnyira vagy csupán a helyes választól. Ugye nem arról szól az útburkolati, hogy itt kell felszállni a kerékpárra, hanem az arról, hogy előre lehet állni, de fel lehet állni az autók elé ebbe a sávba. De megvolt, értettük, hogy mit gondoltál, és ezt helyesen gondoltad. 200 pont. Péter, te vezetsz, ne hibázz, vagy ha igen, nyakadra húzod a többieket. A kérdés, hogy mit jelent ez a tábla? Azt, hogy az akadályt jobbról kell kikerülni. A válasz tökéletes, kikerülési irány. És Péter nem adja alább a vezetését. Jöhetnek a többiek. Elsőként Gábor a magad 200 pontos villámkérdésével. Gyerünk! És ugyanaz a kérdés, hogy ez a tábla mit jelent itt mögöttem, Gábor? Kerékpáros közvetett kapcsolat. Vagy nem? Akkor nem. Péter viszont szeretne rabolni, na halljuk. Olyan kerékpárutat, amit az úttesttől egy járdaszigettel, vagy egy szigettel választanak el. Még így önmagában nem elég. Ugye van velünk mindig egy Kressz professzor a háttérben, aki segít elbírálni, hogy éppen átléptétek már azt a mennyiségű infót, ami belefér, vagy még kevés, tehát még kéne valami. Az úttestről nyílik ez a említett kerékpáros létesítmény. Megkérdezzük a Kressz professzorunkat, hogy mit gondol erről, de nemet mondott. Ne haragudj, Péter, nemet mondott, mert kerestük a kulcsszavakat, kerestük a mögöttes közös gondolatot, de végül is úgy döntöttünk, hogy a helyes válasz nem ez volt. Út melletti kerékpár út, ez a helyes válasz. Jön a 4., amely Laráé, és maga a felvetés nem bonyolultabb, mint amit eddig is láttunk, mert csak annyit kérdezek, hogy Lara, mit jelent ez a tábla? Jobbra is lehet kanyarodni, meg egyenesen lehet tovább menni. Jó, elfogadták. A besorolás rendjét jelzi, a Kressz professzor rányomott a zöld gombra. Átcsúsztál, Lara, átcsúsztál. Hivatalosan a besorolás rendje tehát ez a megfogalmazás. Hanna, te vagy az utolsó, az 5., aki villámkérdést kap tőlünk. Ezúttal nem egy tábla lesz mögöttem látható, hanem és akkor indítjuk az órát. Egy útburkolati jel, a kérdés, hogy mit jelent? Hát erre nem szabad ráhajtani. Erre nem szabad ráhajtani, ami tartalmilag jó, hivatalosan forgalom elől elzárt terület. Hanna, ez a jó válasz. Nézzük, hogy áll a társaság, mielőtt folytatnánk tovább kalandozásainkat már a mozgóképek, az animációk irányába. Ez tehát az állás. E pillanatban az 5. helyen áll Lara 280 ponttal, Gábor 320-szal nagyon-nagyon közel, ez is közel van, egy kérdésen belül Zsombor, egy picikét meglógva Hanna, és Péter 760 ponttal vezet. Volt miből leadni, tudod mit, Péter? Semmi gond, még mindig megvan ez az előnyöd, amely már közel 300 pont. Ami számunkra jó hír, hogy annyira közel vannak egymáshoz, hogy bármi történhet még. Jön a 3. játék. Ismét a hogyan tovább, amikor is egy animált közlekedési helyzetet egy ponton meg fogunk állítani, és az az a pillanat, amikor a leggyorsabb gombnyomó válaszolhat, de csak egyedüliként, szóval az is lehet, hogy egy valakihez kerül majd az összes válaszadási jog, és aztán megnézzük az animáció végét, hogy mi lett volna, vagy mi volt a helyes válasz. A kérdés, hogy mit kell tenned a film végén ábrázolt helyzetben. És jelezzem, hogy 2 dolog is szerepel. Tehát 2 különböző dolgot várok a helyes megfejtésért. Lássuk, kipittyentett először. Gábor,
Fékezni és az út jobb oldalra húzódni. Tehát lassítasz, igen, és jobbra húzódsz. Igen. Gábor, ez az a kettő, amit szerettem volna hallani. Nagyszerű megfejtés volt. És nézzük meg, hogy mindez hogyan néz ki az animációban. Fékezel, jobbra húzódsz, és hát van egy harmadik rész, hogy gyakorlatilag imádkozol, mert amit tudsz, megteszel, de hogy szemben a motoros merre megy, az már nem csak rajtad múlik. Megyünk a következővel, jó? Legyetek ugyanennyire figyelmesek. Mire kell számítanod a film végén ábrázolt helyzetben? Itt is két különböző manővert, vagy tételt kérek szépen felsorolni. Mindenki gyorsan bepittyegte a magáét, lássuk, ki volt a leggyorsabb. Péter, te voltál az. Arra kell számítani, hogy a jármű, aki előttünk volt zöld, ő a jobbra kanyarodáshoz a mi sávunkat is igénybe fogja venni, ezért nekünk őt segíteni kell és lassítani azért, hogy ő jobbra be tudjon kanyarodni. Szerintem tartalmilag ez tökéletes volt. Ha az előbb egy picit szőrőszívű is volt, akkor most ez pont annyira átengedős. Lassítok és felkészülök a megállásra, mondja Péter, és jól mondja. Nézzük is meg, hogy mi a szituáció vége. És ugye itt sokkal nagyobb ívben kell jobbra fordulni, értelemszerűen ez a nagyívű kanyarodás, ez bezavar a belső sávba. Van még egy ilyen szituációnk, nézzétek meg az animációt. Az a kérdés, hogy a rendőrhöz képest hogyan kell az útkereszteződésben balra kanyarodni a film végén ábrázolt helyzetben ennél a rendőri jelzésnél. Tehát a rendőrhöz képest, és pitty. Péter. A rendőr háta mögött. Oké, tökéletes. Azt kérdeztem, hogy balra merre kell menni. Ugye két opció volt végül is, hogy megkerüljük előről, vagy elsúranunk a háta mögött, és Péter ezt is elvitte. Nézzük meg, hogy hol fordultunk el. Így bizony. A rendőr biztonságban. És nézzük az állást akkor. Lara, 280. Bőven jöhetsz még fölfelé, hát ne aggódj egy cseppet sem. Zsombor, 360. Gábor 4.20-szal már a harmadik, Hanna 4.80, Péter 9.60. Hát hozzápakolt Péter rendesen az előnyéhez, amely most már közel 500 pont, de hogyha annyit mondok, hogy a következő játékban 900 pontot lehet szerezni, akkor Péter sem lesz már annyira magabiztos, és Lara sem lesz annyira elkámpicsorodva. Úgyhogy hajrá, előre a tippelős játék 900 pontjáért. Ahogyan a kicsiknél a jogsért, úgy most nálatok a robogóért zajló küzdelemben is 3 kérdezőt invitálunk meg a műsorba. Holber Zsolt, Kis Norbert és Weber Gábor kérdései jönnek. Minden kérdés egy számra vonatkozik. A tippetekkel majd ehhez a számhoz kell a legközelebb lenni, vagy éppen eltalálni, és úgy vonjuk le a pontokat 60-assával a 300-ból, ahogy egyre távolabb kerültek a rangsorban a helyes válaszhoz képest. Ha ez világos, akkor Hauber Zsolt következik. Sziasztok, Hauber Zsolt zeneszerző vagyok, a Hauber Zsolt X-Bonanza Banzai-produkció vezetője. Koncertjeiken erősen képviseljük a baleset megelőzés ügyét, videókban, tettekkel, és fölhívjuk mindig arra a figyelmet, hogy vigyázzunk egymásra, hogy mindenki hazaérjen. Ennek az ügynek nagyon fontos szereplői a motoros járőrök, akik a baleset megelőzésre és ránk is vigyáznak, ti is vigyázzatok rájuk. A kérdésem pedig, hogy mikor áll szolgálatba Magyarországon az első motorkerékpáros rendőrjárőr. Jó versenyzést, hajrá! Szóval 20 másodperc alatt kellene egy évszámnak megérkezni, és azt ne felejtsétek el beküldeni majd a tablet gombjának segítségével. Az első motorkerékpáros rendőrjárőr melyik évben áll szolgálatban Magyarországon, szólt a kérdés. Hanna, mi volt az évtized, mi volt a korszak, csak tényleg az izgalom kedvéért? Hát 1926. Lara? Én 1990. Gábor? 1960. 60, Péter? 1960. 60. 1934. Jó, tehát akkor csak hogy érezzük, tehát 90, 60-as évek, 34 és 26. És ugye nyeltem egyet Hannánál. És tudod miért, Hanna? Nem. És akkor azt akarod elhitetni velünk, hogy ez egy sima tipp. Jók a női megérzéseim. 1926, valószínűleg minden idők 3 legnagyobb találataként, vagy aközött fogjuk majd emlegetni ezt a
tippedet, vagy női megérzésedet. Az 1990 volt a legmesszebb, a 60-as években járó, vagy a 30-as években járó fiúk meg valahol elmentek ott középen. Hanna, ez 300 pont, gratulálok hozzá. Mi lenne, ha megkérdeznénk Kis Norbertet, hogy mi foglalkoztatja? Sziasztok! Kis Norbert vagyok, 6-szoros Európa-bajnok kamionversenyző, és szerencsére a száguldozás iránti vágyaimat ki tudom élni a versenypályán, így a közúton semmiképp sem tennék ilyet, de természetesen ennek ellenére én is voltam már részese rutinszerű közúti ellenőrzésnek, és a kérdésem is ehhez kapcsolódik, hiszen amikor egy ilyennek részese vagyunk, akkor nagy valószínűséggel rendőr-őrmesterrel fogunk találkozni. Hány rendőr-őrmester volt 2025 áprilisában a magyar rendőrség állományában? Nagyon jó kérdés. Egyébként eszembe jutott, hogy aki szereti a közlekedési szabályokat, vagy legalábbis széles körön ismeri, aki szeret részt venni a közlekedésben, miért nem merül föl sokatokban az, hogy legyetek közlekedési rendőrök? Ez egy tök jó szakma, tehát pont az kell hozzá, amiért itt vagyunk, szabályismeret, és hát nézzük meg, hogy mi lesz a helyes szám, de azért mielőtt megmutatjuk, megint csak egy gyors csekkolás. Gábor, mi volt a nagyságrended? Hát egy 20 000. Zsombor? 609. Tudom, hogy ez riasztó a nagyságrendi különbség a 20 000 meg a 600 között, de majd ki fog derülni. Lara, mire mentél? Nagyon kevés, 30. Jó, hát figyelj, nézzük meg! Mondjuk ez nem az a helyzet. 4559, ez volt a helyes válasz, tehát 2025 áprilisában állományban ennyi rendőr-őrmester dolgozott. A 2500-as tipp pedig, amely ugye épp hogy több, mint a valós létszám fele, aranyat, illetve 300 pontot ér. Kinek? Hannának. Hanna, ez 600 pont ebben a 600? játékban. Hát nem itt, hanem 300 meg 300. Weber Gábor kérdése még hátra van. Sziasztok, Weber Gábor vagyok, az M4 Sport Form 1-es kommentátor, autóversenyző, és habár én 4 keréken élem az életem, most egy 2 kerekű kérdéssel jövök nektek, mégpedig azzal, hogy a KSH adatai szerint 2024. december 31-én hány motorkerékpár volt forgalomban Magyarországon. Szurkolok nektek, jó játékot! Szóval KSH adatok alapján tavaly, az év utolsó napján hány motorkerékpár volt vajon forgalomban, és vajon a nagyságrendet ki az, aki eltalálja, mert simán lehet, hogy már az is sokat ér, ez vajon 1000-es, vagy 10 000-es, vagy 100 000-es, vagy milliós, vagy adott esetben kevesebb. Zsombor, mit mondasz? 39 000. De te, aki ugye mozdonyvezető szeretnél lenni, téged ez az egész nem fog érinteni, ugye? Neked a kötött pályán nem lesz forgalom. A keresztező csak. Ki az erősebb? Nem mindig a vasút. Mire gondolsz? Volt majd, hogy a kamion kidöntött egy vonatot. Szombathelyről volt egy kijárós mozdony, tolatás közben, és az egyik útátjáró nem működött, és egy keresztező kamion, amelyik keresztezte a vasutat, állítólag a kamionsofőr elaludt, de a lába a gázpedálon maradt, és azt hiszem 86 km/h sebességgel neki ment a tolató mozdonynak, és kilökte a pályáról. Elképesztő vagy. Hát akit a mozdonyok és a vasúti közlekedés érdekel, annak ez az igazi anekdóta. Na nézzük meg, hogy mi a nagyságrend. Elmondom, hogy 100 000-es. A 100 000-es, ez kinek bíztató? 232 796. Lara, úgy szurkoltam, hogy beletalálj egy ilyenbe, jó? 232 796. A 100 000 te vagy? Jól van, akkor 300 pont. Nem azért a többiek ellen nem szurkolok, csak azt hiszem rád fért már Lara egy ilyen jó kis 300-as tipp, úgyhogy valóban ez volt a helyes. Tiéd tehát a 100 000-es tipp, és egyben tiéd a legnagyobb tipp is. A többiek azok egészen 1000-ig mentek lefelé. Az állás nagyon fontos az utolsó játék előtt, úgyhogy nézzük meg, honnan indulunk majd neki az utolsó játéknak. Gábor 780 ponttal, most az 5. Lara, ezzel a megfejtésével már 4. 820-szal. A dobogó legalsóbb fokán Zsombor 1020 ponttal, Hanna 1040, Péter 1440, 300 pontra csökkent a különbség Hanna és Péter között, de az 1000-es társaság tagja Zsombor is, aki szép csendben fölaraszolt a vasúti átjárók sztoriai közepette. Úgyhogy rövidesen kiderül, hiszen jön az utolsó játék, hogy kié lesz az elektromos robogó. Ez tehát a kressz helyzet, jön majd egy animáció, az animációhoz tartozik egy kérdés, 4 lehetséges válasszal, legyetek gyorsak, és legfőképpen találjátok el, hogy a 4-ből melyik a helyes. Ez az utolsó játék, óriási a tét, 3-an vagytok 1000 pont fölött, lássuk, hogy ki nyer, itt az első.
A kérdés az, hogy elsőbbséget kell-e adnod a villamos pótló autóbusz részére a film végén látható útkereszteződésben. Kell-e adni elsőbbséget, és van egy sima nem mellett 3 igenes válaszunk. Igen, de csak akkor, hogyha ön mögött nem érkezik más, igen, mert a villamost pótolja, igen, mivel balról érkezik. Na nézzük akkor a 1000 ponton fölülieket. Zsombor, mi lesz a jó válasz? Nem. És ezt is mondtad? Bravo. Péter? Én azt írtam, hogy igen, mert a villamos pótolja. Igen, mert a villamos pótolja, ehhez képest a válasz az, hogy nem, ami annyit jelent, hogy Hannáék közelítenek Péterhez. Őrült izgalmak itt 2 játékkal a vége előtt, és akkor jön a második kressz helyzet. Nagyon figyeljetek! Az a kérdés, hogy megelőzheted-e a csak megkülönböztető fényjelzését használó gépjárművet a film végén ábrázolt forgalmi helyzetben. És ugye ez egy sima eldöntendő lenne, ha az igenek és a nemek mögé nem tennénk különböző kitételeket, az autópályák különböző szabályai, az együttesen használt megkülönböztető jelzések, az elromlott sziréna, hát jó néhány mellékmondat vagy kitétel teszi nehézzé. Lara, melyik irányba mozogtál? Én a B-t nyomtam. A B-t mondtad. Tehát azt mondod, hogy együttesen kell használni minden megkülönböztető jelzést. Péter? Én is a B-t nyomtam. B-t. És a Péter, ugye most még biztosan vezetsz, de az előnyöd nagyjából 100 pont környékén van, és ez a B, az neked egy óriási lépés. Nézzük meg, hogy tényleg a B-e a helyes válasz. Igen, az. Gratulálok hozzá. Mint hogy mindenki másnak is, aki megfejtette. Igen, mert nem használja együttesen a megkülönböztető jelzéseit. Van hátra egy kressz helyzetünk, mielőtt győztest hirdetnénk. Úgyhogy még egy kicsit figyeljetek és bírjátok ki. Jöjjön egy jó válasz gyorsan. A kérdés pedig az, hogy a filmben látható kerékpáros létesítmény az egy micsoda, mi a neve egészen pontosan. A műsor korábbi részében már volt egy hasonló kérdés, de ez, amit itt láttunk, ez egy kerékpáros nyom, egy kerékpársáv, egy kerékpárút vagy egy nyitott kerékpársáv volt. Hanna, mint első számú üldöző. Hát az a baj, hogy ezzel a kreszbe is mindig meg tudnak húzni, bár én most a B-t jelöltem. Milyen gond, Hanna? Milyen gond? Gratulálok mind az ötötöknek, most azonban jön az eredményhirdetés, derüljön ki, hogy kié a robogó. Évek óta csináljuk a nagydiák teszteket, de ekkora brutális holtverseny még soha nem volt. Úgyhogy amit látni fogtok majd a végeredményről szóló táblán, az nem az itt megszerzett pontszám kizárólag, hanem ezt visszakerestük a középdöntős eredményetekkel korrigált pontszám. Tehát az, akinek 1-et adtunk hozzá, 2-t vagy 3-at, az ennyivel jobban teljesített a középdöntőben. Tehát így kell majd értelmezni ezt a táblázatot. Nézzük, hogy ki lett az 5. és vajon hol lejjük majd a holtversenyt. Tóháti Larának kérnék szépen egy dübörgőn a tapsot az 1140 pontjáért. Gratulálok, Lara! 4. helyen végzett, és éppen, hogy lemaradt a dobogóról, Hámos Hanna 1340 ponttal. És végül 3. helyen végzett. Szabó Zsombor 1341 ponttal. Mindez pedig azt jelenti, hogy Gábor, aki már néha legyintgetett itt nekünk, ugye? Hát addig legyintgettél, Gábor, amíg itt vagy a top 2-ben, és Péter, akinek fogyott az előnye, de hogy maradt-e belőle, az mindjárt kiderül. Legyetek kedvesek, fáradjatok ki ide mellém. Gábor, erre az oldalra, Péter, gyere erre az oldalra, és akkor jöjjön az eredményhirdetés. Ott szemez veletek a robogó, aminek amúgy ég a lámpája, tehát lehet, hogy az aksit majd föl kell tölteni, mielőtt elgurultak innen Újpestről, de rögzítsük a tényt, hogy 2025-ben a 9. nagydiák kresszteszt elektromos robogóért zajló versenyének győztese nem más, mint Péter! Gábor, gratulálok! Péter, neked is szeretettel
Mutatjuk majd egyébként ezt az őrületes voltversenyt, mert hogy Gábor egy 3-as voltversenyben lett végül második, Péter pedig 1600 ponttal nyert, úgyhogy tiéd a robogó, a többiek pedig már is jönnek ide a színpadra, és kezdjük az ünnepélyes díjátadót. A nagy diák reszteszt nyereményeit Berzai Zsolt rendőr alezredes, az ORFK közlekedés rendészeti főosztály baleset megelőzési osztályvezetője és az ORFK országos baleset megelőzési bizottság főtitkára, Tüske Tibor, a webjogsi üzletfejlesztési vezetője, és Kecskés István, a Diák és Ifjúsági Újságírók Egyesületének elnöke adja át. Gratulálunk a nyerteseknek! Minden színpadra jutó versenyzőnek jutott legalább egy ajándékcsomag, a legjobbak tehát egy jogosítvány lehetőségével, vagy ezzel az elektromos robogóval távoznak, ha nem is innen a színpadról, de majd az épületből. Köszönjük szépen a figyelmet, ez volt 9-szer a Nagy Diák Reszteszt. Viszontlátásra! Nekem édesanyám ajánlotta ezt a versenyt, ő találta meg az interneten ezt a felhívást, és ő azt gondolta, hogy nekem ezen lehet sok esélyem ezen a versenyen, és ezért regisztráltam, és szerencsére eljutottam ide a döntőig. Ez a közlekedés engem egyébként azért foglalkoztat, mert nagyon izgalmas dolog, sokféle ágazata van, tehát nem csak a közúti közlekedés, hanem esetleg légi közlekedés, de vasúti közlekedés is. Tehát ez egy nagyon összetett, bonyolult folyamat, és én szeretem az ilyen dolgokat megérteni és tudni a működésüket. Mielőtt még felléptem volna a színpadra, nem izgultam, de amikor felléptem, akkor nagyon vert a szívem, és nagyon izgatott voltam, de szerencsére ez a jobbik formában jött ki, és tudtam így is gondolkodni viszonylag higgadtan. Azt szeretem a Creszben, hogy szabályokon alapul, és hogyha ezt a pár szabályt megjegyezzük, akkor egy rendszerként közösen tudok a többi közlekedővel közlekedni.